Hé, halihó, haló. Nem kezdhetnénk az elejéről? Ne vágjunk már annyira a dolgok közepébe. Na, itt vagyok, sikerült? Király, I have no idea, Hungary vagyok, sziasztok mindannyian. Ez pedig az első Pepsi vloggerő próbám lesz. Na, elvileg megérkeztem, egyetlen egy kamiont látok itt a parkolóban, és remélhetőleg ez az, igen, Pepsi vlogger erőpróba. Hello, szia! Hello! Jó, oké, benne vagyok. Ez a szabaduló szoba egyébként? Itt lesz bent? Jó, nyomjuk. Start working like Miley. Hát, hogy kell felvenni? Várjál! Ajjaj! És ebből tudok majd ügyködni is? Tehát, igen. Jó, oké. Na, hát bent vagyunk, mindjárt rám csukják az ajtót, el is kezdődik a próba. Egyébként fogalma... Jó, oké. Fogalmam sincs, hogy mit kell itt csinálni. Szabaduló szobában még sosem jártam életemben, és nem is nagyon akartam elmenni, mert szerintem full hülye vagyok ahhoz, hogy én kiszabaduljak. Tehát... mik ezek ilyen... Aha. Minden jégből van amúgy. Ennek biztos lesz valami dolga, ennek a kalapácsnak. Pepsi... Ja, és megy az idő. Már egy percet elbeszéltem. Mondd már meg nekem, hogy mit kell csinálni, tesóm. Tesó, mondd meg nekem, hogy mit kell csinálni. Jó. Pingvinek. Vannak pingvinek. Van pingvin. Ez a pingvin. Nem tudom, mire kell. Pepsi, ott is Pepsi. Ez mi? Hoppá. Valamit elkezdett kattogni. Próbáljuk csak ezt meg, hogy úgy látom, hogy ez egy mérleg itt. Egyébként itt pont annyi Pepsi van, lehet, amennyit bele kéne pakolni? Nincs több Pepsi, az a baj. Ez így nem lesz jó. Nem tudom. Aha, most lesz jó, most lesz jó. Kigyulladt egy lámpa. Aha, jó, kinyílt. Itt benn van egy cetli. Ezt a cetlit el kéne olvasni, gondolom. A cetlin pedig az áll, hogy 2-5-3-4. 2-5-3-4, az mi lehet? 2-5-3-4. Valaminek a kódna. Valamilyen kód. 2-5-3-4, 2-5-3-4. Milyen 2-5-3-4? 45 másodperc maradt, srácok, már csak 42 másodperc maradt. 2-5-3-4, ez mi? Aha, ez mire jó? Nem tudom, fogalmam sincs. 2-5-3-4, ez mi ez a soppüs? Van ebben valami pluszba, vagy valami? 2-5-3-4, 2-5-3-4, 8 másodpercen maradt, srácok, és fogalmam sincs, hogy mi ez a kód. 2-5-3-4, és kinyitották. Mi ez a kód? Mi ez a kód? Na tehát találtam egy kódot, amiről fogalmam sincs igazából, hogy mi volt. Hát kerestem valamit, amit ki lehetett volna nyitni, de nem találtam semmit bent. Voltak plüssök, volt elemlámpa, volt minden, csak hát ilyen szép nem volt, amihez ez lett volna a kombináció. Ezzel a 2-5-3-4-el valamit ki fogok találni, amint bejutok újra a szobába. Egyelőre most a kamionnal egy kicsit mozgunk, és utána újra bemehetek majd a szabaduló szobába. Itt van a 2-5-3-4, erre kell kitalálnom valamit. Az ajtót megint rám csukják, és megint egyedül vagyunk. 2-5-3-4. Szerintem már olyan jól megjegyeztem el, hogy ezt a 2-5-3-4-et, hogy le is tehetem, nem is kell a cetli. És akkor most valamit meg kéne keresni. Ugye azt hittem, hogy ez egy kombináció lesz, és hogy ez itt be kell írni, de nem. Ezek a jég... gyerekek, várjatok, nem tudom, hogy látjátok-e. Ezeken a jégkrémpálcikákon vannak számok, akkor meg kéne keresni a 2-5-3-4-et. Ez a 2-5-3-1, de nem sorba vannak, úgy látom, úgyhogy 2-5-3-2. Keressem a 2-5-3-4-et, 2-5-3-4, 2-5-30, 2-2-2-2-2. 2-5-3-4, megvan, srácok! Ez a 2-5-3-4, és ezzel most nem tudom, mit csináljak. Ezt húzom ki, vagy mi ez? Törjem le, 2-5-3-4. Hát nem biztos, hogy ez kellett volna. It's been a long day
Aha, várjál. Lehet, hogy ezt ki kéne verni kalapáccsal, azért van itt ez a kalapács. Mi van? Jaj! Megvan a pálca? Meg, bent hagytam mondjuk. Maci volt a másik felén. De nem tudom, hogy mire kell az a maci, úgyhogy... Jaj, elfáradtam srácok szó szerint. Ugye az volt a megoldás, hogy a pálcákon voltak számok, és meg kellett keresni ezt az adott számot, ezt a 2534-es pálcikát. Ezt ki kellett ütni a jégből. Ugye én az elején eltörtem, mert azt hittem, hogy nekem tökre elég annyi, hogy kihúzom, de aztán jó, hülye vagyok. Aztán ott láttam egy kalapácsot mellette, megfogtam a kalapácsot, és elkezdtem ütni, verni azt a jeget, hogy jöjjön ki belőle a pálcika másik fele. Vertem, és a végén kipocsant a másik fele a pálcának, aminek a végén volt egy medve, egy mackó. Úgyhogy ezzel lesz szerintem valahogy a következő feladat, ezzel a medvével, mackóval. Azt ugye láttuk, hogy vannak püs jeges medvék és püs pingvinek, úgyhogy biztos ott lesz majd valami tennivalóm. De hogy még igazából mit kell azokkal csinálni, az majd ott fog kiderülni. A harmadik 5 percemet fogom most eltölteni itt a szobába, úgyhogy mindjárt rám zárják az ajtót, és akkor valamit kell kezdenem ott a sarokban lévő jeges medvékkel. Biztos azzal lesz valami, mert ugye a pálca végén találtam egy medvét. Mutatnám, itt a medve. És elindult az időzítő, 5 percem van, rám tudják, és akkor keressük is meg itt a... Aha, jó, oké. Ehhez szerintem le fogom tenni a kamerámat. Reméljük nem esik le a kamera egyébként. Tehát itt vannak a jeges medvék, láthatjátok. Sok jeges medve van, egy pár pingvin, és itt van egy elemlámpa, ugye, amit már egyszer felkapcsoltam a logba. Pa. Tábel szétszedi az elemlámpát. Nem biztos, hogy ezzel az elemlámpával kell valamit kezdeni egyébként. Megnézzük jobban a macikat. Hát nem is tudom, hogy mit kéne keresni rajtuk. Elemlámpa, mi van veled? Elemlámpa! Ajjajajajajajaj. Hát én összeroskadok itt helyben, ha nem sikerül nekem ez. Pingvin, menj innen, nekem jeges maci kell. Mondj már valamit, jöttem. Van egyébként két funkció, van az elemlámpa, és van a tube, de az nem világít, és nem tudom, hogy mit csinál igazából. Lehet, hogy egy ilyen szkenner, vagy mit tudom én, ilyen digitál... Gyerekek, várjatok! Ó, basszus, majdnem elestem. Figyelj! Igen, megvilágítom ezt, és itt van, hogy poncsó zseb. Akkor valami a kabátommal lesz. Ezt gyorsan tegyük le. Kamerát tegyük le. Ledobjuk a kabátot. Kesztyűt is, és valami zsebet kéne keresni rajta. Basszus, kulcs! Megvan a zseb, gyerekek! Egy kulcsot találtam benne. Jaj! Mindjárt lesek, egy kulcsot találtam benne. Hova jó ez a kulcs? Ja, hát én hülye vagyok, néztem itt ezt. Basszus, de meg a kezem. Akkor én ezt a 20 másodpercet itt... Egészségetekre, 14 másodperc. Meg van fagyva, nem tudok belőle inni. 7, 6, 5, 4, 3, 2... Mi van? Mi van, Peci? Sikerült. A sapkám teljesen lejött, a kabátot nem is mutatnám, hogy milyen... Nagy rendetlenséget csináltam ide bent. Sikerült megoldanom a feladatot, lejárt az idő, és én már 10 másodperccel azelőtt, hogy lejárt volna, itt ültem ebbe a székbe, és kortyolgattam a Pepsimet. Ugye az volt, hogy sokáig nem tudtam, hogy mit csináljak ezzel a hülye elemlámpával. Láttam, hogy van egy ilyen sima torch funkciója is, és utána rájöttem, hogy ez a tube funkció egyébként egy UV lámpás funkció, amivel elkezdtem megvilágítani a sok-sok jeges medvét. És az egyik jeges medvén megtaláltam ezt a poncsó zseb feliratot, ott ledobtam magamról a kabátot, és megtaláltam a zsebében egy kulcsot, amivel sikerült kinyitnom ezt a széfet még idő lejárta előtt, és találtam benne egy Pepsit, amit megpróbáltam meginni, de sajnos befagyott, úgyhogy nem sikerült, és amikor lejárt az időzítő ott a hátam mögött, akkor én már úgy vártam a többieket, hogy itt álltam, és rám nyitották az ajtót, és sikerült a feladat. Úgyhogy most ezt a szabaduló szobát itt hagyom,
Szia, szabadulószoba! Jó volt itt forgatni. Jaj! Na hát a sapkámat végre ideje megigazítani. Ennyi lett volna az első adás a Pepsi Vlogger próbának. Remélem tetszett, hogyha így van, akkor iratkozzatok fel és lájkoljátok be a videót. A következő videóban pedig találkozunk. Sziasztok mindannyian! I have no idea, hungry voltam. Wow!